A Dombóvári Földi István könyvtár adott helyszínt annak az emlékestnek, mellyel a 125 éve született Kossuth-díjas székely íróra, Tamási Áronra emlékeztek. Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője hangsúlyozta, bízik benne, hogy az egy éven át tartó eseménysorozattal méltóképpen elevenedik meg az író öröksége. Örülök a Dombóvári székely kör kezdeményezésének, ami alapján bizonyos időközönként egy-egy írót, egy-egy író irodalmi munkásságát mutatják be. Az első, akit bemutatnak egy előadás keretében, ő Tamási Áron. Tamási Áron 125 évvel ezelőtt, 1897. szeptember 20-án született az akkori magyarországi erdélyi Farkaslakán, és az ő alakja, az ő irodalmi munkássága mai napig hívószó. Meg tudja szólítani a gyerekeket, fiatalokat és idősebbeket egyaránt, míg ma is az egyik legolvasottabb magyar író, és a székelység nagyon büszke arra, hogy széke is. Örülök annak, hogy a 125. év alkalmából egy emlékévet tudunk mindenhol megvalósítani a Magyarság háza segítségével, akárhol is éljünk magyarok, akár itt a Kárpát-medencében, vagy a tengeren túlon, mert mindenütt a magyarok magukénak érzik Tamási Áront. Több rendezvény zajlik, akár párhuzamosan is egymással. Négy olyan kiállításunk van, amit különböző városokban az utcán tekinthetnek meg a látogatók. Egyet Farkaslakára állandóra tettünk le. A másik pedig az, hogy például az Arándok vonatot is Tamási Áronnak az arcképével díszítettük fel, ami Csíksomjóra vitte ki az Arándokokat. Tanulmányi versenyek, versmondó versenyek zajlanak az egész év során, úgyhogy remélem azt, hogy méltóképpen emlékezünk meg az ő alakjára. Az előadás alkalmával Nagy Miklós és Markovics Magdolna volt a hallgatóság segítségére, hogy megidézzék a székely író életét és műveit. Nagyon kalandos élete volt, úgyhogy az Áber trilógia az nem egy kitaláció, hanem nagyon sok motivumot merít a saját életéből. Tehát elindul egy szegény paraszti családból, 5 gyermek, illetve 4 testvére mellől, és hát eljut Amerikától, a Helikon Társaság legaktívabb tagja lesz a trianoni erdély elvesztése után. Valójában novellával indul, és Amerikában írja meg az első novelláit érdekes módon, de olyan, mintha a Farkaslaki házból néz neki, és ott a Nyikó folyó folyna, mert annyira az erdélyi népről nagyon hitt abban, hogy csak a népről és a népnek, és ezen a kultúrán lehet csak kultúrát teremteni. Nagyon tagadta a liberális eszméket, tehát hogy így nemzetek fölötti kultúrát, azt mondta, hogy nem nemzetben lehet csak kultúrát teremteni. Ezt vallotta is meg az alkotásainak is ez az alapelve. Egyébként az egyik két világháború között a legígéretesebb írónak tartotta Babits is, Móric is, tehát nagyon elismerték az ő tehetségét. A Dombóvári székelykör nem titkolt szándéka, hogy a rendezvény sorozattal előkerüljenek a székely írások és történetek. Hát ez egy rendezvény sorozat lesz, mivel Tamási Áron év van, és ennek apropóján gondoltuk azt, hogy megkérjük a Városi Könyvtárat, hogy havonta egy alkalommal lehessen előadás erdélyi székely íróköltőknek az életművének bemutatására. Nem titkolt szándékom az, hogy rávegyem a baráti kört, a székely kört, ismerősöket, hogy kezdjünk el olvasni székely írókat, mert valójában olyan élményeket adnak, ami szívünk csücske, és igazából én azt mondom, hogy ebben a mai rohanó világban egy kicsit le kell állni, egy kicsit el kell gondolkodni, olyan élményeket kell szerezni, ami építi a lelkünket. Mi elég gyakran járunk Erdélyben, ugye a pandémia miatt nem lehetett, most voltunk, és igazából, amikor az ember elmegy Erdélybe, egy kicsit ott hagyja a szívét.
És hogyha vannak olyan könyvek, amik visszavisznek lélekben, gondolatban, Erdélybe, újra meg tudjuk élni az élményeket, és tulajdonképpen szinten tudjuk tartani ezt a jó érzését. Nem beszélve arról, hogy vissza kellene szokni egy kicsit a könyvolvasásról. Nekem ez nem titkolt vágyam, hogy egy kicsit rávegyem az embereket, hogy igenis olvassunk, mert az a léleknek nagyon jót tesz. Vas Albertet nagyon szeretem. Én alapból egy eléggé, hát hogy mondjam, szeretek nevetni. És a 13 almafa című könyv, azt mondhatom, az azért a kedvencem, mert abban van tragédia is, van minden, de nagyon-nagyon sok humor, és én azt a könyvet nagyon sokszor elolvastam már, úgyhogy mindenkinek szívből ajánlom. A programsorozat következő előadásán, július 28-án Kányádi Sándor, erdélyi magyar költő munkásságára irányul majd a figyelem.